Tovább emelkednek a zöldség és gyümölcsárak, a forint gyengülése, a háború, a fuvar és termelési költségek drágulása miatt. A legszembetűnőbb változás a paradicsom és a paprika esetében figyelhető meg. Ezek a legtöbb helyen közel 170%-kal kerülnek többe, mint tavaly ilyenkor, de az uborka és a körte ára is majd negyedével emelkedett a korábbiakhoz képest. Ez az asszony azt mondja, hogy inkább kevesebb zöldséget rak a húslevesbe, és a paprikából, paradicsomból sem a korábbi mennyiséget vásárolja. Nem úgy, mint régen, hogy veszünk, mit tudom én, egy kilót, vagy egy kettőt, hármat, úgyhogy nem. Ez nem úgy van, mint régen. Egyszerre kevesebbet, tehát így hetente járok be Szekszárdra, és akkor mindig valamit piacnapokkor, vagy az áruházakban, bárhol megnézem az akciókat. Ez az árus azt mondja, észreveszi, hogy a vevői körében változtak a vásárlási szokások a termékek drágulása miatt. Többször kevesebbet, igen. Hát van, aki megveszi. Attól függ, hogy milyen réteg, kinek mennyi pénze van. Ez a másik árus elmondta, hogy vannak olyan zöldségek, amit egyáltalán nem hoznak, mert a magas ár miatt nem tudnák eladni. A paradicsom most jelenleg 1150, de volt, hogy 1550 volt. És a kígyóborkát meg nem is tudjuk hozni, az is nagyon drága. De nem csak a zöldség és a gyümölcsárak emelkedtek drasztikusan. A méz és a kenyér eladási ára is jelentősen nőtt a tavalyi évhez képest. A házi kovászos kenyér ára két héten belül 650 forintról 850 forintra ugrott. Sajnos a kenyerek ára is 20%-kal emelkedett. Mondjuk idáig kettő liszter emelkedést, akik készítik, úgymond benyeltek, hogy próbálják alacsonyabb áron adni, de egyszerűen ilyen üzemanyag árak mellett nem lehet már tartani, hogy ugyanannyiért tudják hozni, mint eddig. Eddig import zöldségeket és gyümölcsöket kínáltak az árusok, nem sokára azonban megjelennek a kínálatban a hazai termékek is, amik várhatóan mérséklik majd az eddigi magas árakat.